hogy mit jelent nekem a Nespresso? Állandó minőséget. Én szeretem, hogy lehet választani. Szeretem azt, hogy vannak ízek, és vannak különböző erősségű kávék, és eldönthetem, hogy éppen aznap akkor mire van szükségem. Számomra a minőség és a különlegesség nagyon fontos, és az exkluzivitás. Ez az, amit megkapok a Nespresso-tól. A klubtagság nekem egyfajta luxusérzetet ad. Belépni egy Nespresso butikba valami más. A lehetőségek tárháza, amikor meglátom azt a rengeteg színes kapszulát. Természetesen mindig elcsábulok, és mindig hazaviszek valami új ízt. A kávénak a tisztasága benne van, az illata, a kávébaba pörkölés. Gyakorlatilag pörkölés után azonnal légmentesen bezárják a kapszulába, és amikor lefőzzük, akkor szabadul föl. Nekem az arpeggio kedvencem. Az előadás előtti kávét az babonában nem hagyom el soha. A kávé nekem inkább illat, fűszer. Én ristrettót iszom,